Az előtérben foszlós kalács gőzölgő melegtea, a felnőtteket forralt bor várja, míg a színházteremben színi előadás szórakoztatja a kicsiket és a nagyokat egyaránt. Sziasztok, gyerekek! Az én nevem Renáta. Az enyém nem. Nem, őt úgy hívják, hogy Fricsi. Az én legeslegjobb mondó barátom. Mi vagyunk a Mikulás bácsi segítői, bár most nem segítettünk neki túl sokat, mert ez a kis szeleburdi, ez a kis csíntevő, legjobb pilóta, elcsente Mikulás bácsinak a varázsbottyát. Csak kölcsön vettem. A településen működő civil szervezet az ünnepekhez kötődően rendszeresen szervez programokat, melyel a közönség egybentartása és fejlesztése a célja. A hagyományok őrzése, a kultúra, a közösségformálás az mindenféleképpen fontos, teljesen mindegy, hogy 1900-at vagy 2000-et írunk. Ez most még talán még égetőbb, hogy az embereknek legyen egy olyan alkalom, ahol konkrétan, fizikailag együtt vannak, és nem csak a neten találkoznak és beszélgetnek. Illésnek Véder Margit azt mondja, a legfontosabb a fiatalok helyben tartása és ide csábítása, mert ez egy kis település jövőjének záloga. Ehhez azonban megfelelő közösséget kell építeni és működtetni.